Sziasztok, Simó János vagyok, sok szeretettel köszöntök titeket a Kések Háza YouTube csatornáján. Igen, szépen lassan alakul a tesztbázis. A videós sarok az, amit először ki fogunk alakítani, hiszen a narratív részeket szeretnék itt felvenni, illetve a múlt héten elkezdtük ugye a késtényeket, pontosabban mire kikerül a videó, az már 2 héttel ezelőtt lesz. Hogy repül az idő? Na mindegy. És hogy ma is szeretnénk foglalkozni egy olyan témával, ami már többször volt érintett a csatornán. Többször foglalkoztunk vele már a csatorna indulásának elején, aztán kb. Egy olyan durván 2-3 évvel ezelőtt, viszont sokkal többen lettünk, ugye több mint 22 000 feliratkozónk van, rengeteg az új ember, és nagyon-nagyon sok megkeresést kapok egy bizonyos témakörrel kapcsolatban. Ez a témakör pedig a késes jogszabályok, pontosabban a magyarországi késes jogszabályok értelmezése. Fogalmazunk úgy, hogy ez minden késhasználónak, késfelhasználónak és késeket értékesítő egységeknek egyfajta kriptonit, egyfajta Achilles-in, mert hogy nagyon-nagyon kevesen vannak teljes mértékig tisztában a magyar késes jogszabályokkal, és bele fogunk ebben menni, nem is ebben a részben, hanem a következőben. Viszont a mostani részben egy picit a nemzetközi késes jogszabályokról szeretnék nektek mesélni. Egész pontosan körbejártam és körbegyűjtögettem, ezt nem fogom fejből mondani, mert nagyon sok. Körbegyűjtögettem, hogy nagyjából képet kapjunk, hogy a magyarországi késes jogszabály az hol helyezkedik el. A megengedőbb, a könnyen érthetőbb, vagy a szigorúbb, illetve nehezen érthetőbb szabályok közé tartozik. Ezért a világ számos pontján megnéztem, hogy hogy működnek ezek a dolgok. Fontos megemlíteni, hogy sehol sem mentünk bele mélyen, csak nagyjából irányelveket fogunk elmondani, aki természetesen bármelyik országba el akar utazni, és ott késeket szeretne magánál hordani, használni, viselni, az mindenféleképpen menjen utána, és nézze meg részletesen, hogy az adott jogszabályok mit engednek meg neki, és mit nem. A szabadság országa. Ez egy érdekes dolog, mert az Amerikai Egyesült Államok sokasága, és minden egyes államnak megvannak a saját jogszabályai és rendelkezései a késekkel kapcsolatban. Kaliforniában a késekre vonatkozó törvények elég részletesek. Ez kimondja például, hogy a 2 hüvelyknél ez olyan 5 cm-t jelent körülbelül. Rövidebb pengéjű zsebkések általában hordhatók, viszont a különböző rugós mechanikájú és ballisztikus kések szigorúan tiltottak. A kések nyilvános vagy rejtett viselésére, hordására vonatkozó jogszabályok még Kalifornia államon belül is rengeteg helyen eltérik és változik, tehát mindenféleképpen célszerű tájékozódni, hogyha az ember oda utazik. Ezzel szemben itt van nekünk például Texas, ugye a jó öreg Texas, aminek ugye 4 szomszédos tagállama van, Új-Mexikó, Oklahoma, Arkansas és Louisiana, délről pedig ugye maga Mexikó határos vele. Texas állam késviselési törvényei az elmúlt években jelentős változáson mentek keresztül. 2017. szeptemberétől kezdődően a texasi törvényhozás módosította a korábbi szabályozást, lehetővé téve a nagyobb pengéjű kések, sőt akár kardok nyilvános viselését is. A jelenlegi szabályozás értelmében a 14 cm hosszabb pengéjű kések viselése is megengedett Texasban, tehát egy 14 cm fölötti kést is viselhetsz Texasban. Azonban fontos megjegyezni, hogy bizonyos helyszínekre továbbra is tilos ilyen eszközöket bevinni, iskolák, kormányzati épületek, rendezvények, külön a városok és a megyék is eltérő rendeleteket hozhatnak, engedékeny vagy nem engedékeny irányba, tehát nagyon észnél kell lenni. Ha már Amerika, akkor nyilván nézzük meg a másik ellentétet, a másik pólust, ez pedig Oroszország. Nos, Oroszországban, így Moszkvában is a kések viselésére és birtoklására vonatkozó szabályozás a kés típusától és annak rendeltetésétől függ. Egyébként az oroszországi késes jogszabályok eléggé hasonlítnak a magyarországi késes jogszabályokra, és gyanítom, hogy ez nem véletlen. Csak bizonyos késeket tekintenek fegyvernek, vagy a saját szavajárások szerint hideg fegyvernek, és ezekre szigorúbb előírások vonatkoznak, a többi kés általános eszköznek minősül, és nem esik külön szabályozás alá. Tehát vannak bizonyos késtípusok, amiket nem lehet engedélyköteles hordani, és vannak, amiket lehet. Nagyon fontos, hogy a hideg fegyvernek minősített késeket minden esetben minősített szakértő vagy egy felhatalmazott tanúsító testületnek kell láttamoznia, tehát nem úgy van az, hogy majd a rendőr rámondja, ezt be kell vizsgáltatni. A gyártók és importőrök gyakran biztosítanak tanúsítványt arról, hogy a kés nem minősül fegyvernek, amit érdemes a kés birtoklásakor magunknál tartani. Tehát ott van erre egy igazolás, és ezt érdemes maguknál tartani. Vannak azonban tiltott kések
Oroszországban a törvény tiltja a dobókéseket, valamint azokat az automata és gravitációs késeket, melyek pengéje meghaladja a 9 cm-t. A rövidebb pengéjű automata és gravitációs kések birtoklása engedéllyel lehet. Tilos bármilyen kést önvédelem céljából viselni, más célokra, például munkavégzéshez vagy kültéri tevékenységekhez a kések viselése megengedett, amennyiben azok nem minősülnek ugye hideg fegyvernek, ami fönt is volt már. A hideg fegyvernek minősített kések jogosulatlan birtoklása, létrehozása, most figyeljetek, értékesítése és szállítása polgári bűncselekménynek számít, amely 500 és 2000 rubel közötti pénzbírsággal és vagy a kések birtoklásától való eltiltással járhat 6 hónaptól 1 évig terjedő időszakra. Szóval az engedélyköteles, illetve hidegfegyvernek minősített késeket nem készítheted, nem is árusíthatod, és nem is birtokolhatod engedély nélkül. Ha ezt megszeged, akkor 6-1 évre eltilthatnak a kések viselésétől. Annak idején nekem volt egy javaslatom, amit annak még a belügyminisztériummal is beszéltünk erről, és bizony, abban én is hasonlókat fogalmaztam meg, hogy a büntetési szankció lehetne egyébként a késhordástól való eltiltás határozott időre. Az osztrák törvények egészen engedékenyek, a pengehozt nem szabályozzák, a rögzíthető és a fix pengés kések úgymond legálisak, vagyis nincsen rájuk tiltó intézkedés. A rugós kések és az átszadott kések hordása viszont tilos, tehát a rugós késeket tiltják. Bármilyen más jellegű kést, nyitási mechanizmussal rendelkező kést, viszont nem tiltnak az osztrák törvények. Az övcsatnak átszadott pengéket, sétapálcába a fésűbe rejtett pengéket viszont szigorúan tiltják. Viszont azt el kell mondani gyorsan, hogy bár ez nagyon-nagyon csábítóan hangzik, Ausztriában számos olyan hely van, ahova nem mehetsz be ezekkel a késekkel, tehát igazából bőlére eresznek, csak valahogy mégsem. Belgium. Rugós kések, rejtett kések, dobócsillagok szintén teljesen tiltott dolgok. Fájdalmasabb ugye az a megkötés, hogy a rögzíthető pengés késeket sem nézik jó szemmel, de hagyományos bicska az úgymond lehet nálad, tehát nincs annyira tiltva. Bulgária az igazából az észszerűség fellegvára, legalábbis késhordók szempontjából, tehát a mi szempontunkból, ugyanis sem méretbeli, sem mechanizmusbeli megkötés nincsen, amíg a józanész keretein belül hordod az eszközöket, azt hordhatsz, amit csak akarsz. Csehország és Szlovákia, mind a két helyen józan korrekt törvények vannak, az ami azt jelenti, hogy igazából ott sincsenek ilyen megkötések, hordhatod ezeket a késeket, és igazán korrekt indoklással sem kell rendelkezned, hogy akár a fix, akár a zárt pengéket tudjon magaddal hordani. Tehát Bulgária, Csehország és Szlovákia ebből a szempontból nagyon elfogadó. Dániában csak a 7 cm-nél rövidebb, rögzítetlen pengéjű kések a legálisak. Tehát az igazából rögzítő mechanizmussal, zármechanizmussal, reteszelő mechanizmussal ellátott kések már nem. A rúgós és az átszállott kések hordása nem csak szabálysértés, hanem egyenesen bűncselekmény. Bizony Dániában nagyon magas volt a késelések száma, ott nagyon komoly intézkedéseket kellett hozni. Franciaország. Nos, én megmondom őszintén, srácok, nem vagyok oda Franciaországért, viszont azt kénytelen vagyok elmondani, hogy Franciaország egyik legbonyolultabb késes jogszabályalkotó országa. Konkrétan a törvények logikátlanok, félreérthetőek, átgondolhatatlan dzsungelt alkotnak, és még a francia jogászok is fáznak egyébként ezeknek a törvényeknek az értelmezésétől. Ami viszont biztos, hogy maximum 8 centis nem rögzíthető kés az, amit hordhatsz diszkrét módon akár Párizsban is. Tehát itt is megvannak azok a megkötések, hogy ne legyen rögzíthető a penge, és hogy 8 centi alatti legyen ugye ez a történet. Görögország szintén csatlakozik a bulgáriai elithez, nincsenek megkötések sem pengehosszra, sem pedig mechanizmus tekintetében, viszont senkinek nem mondhatod azt, hogy önvédelem céljából hordod az eszközt, mert onnantól kezdve fegyvernek minősül és bűncselekményt követsz el. Ez mondjuk szerintem bármilyen logikátlan is, nem teheted, hogy kinyilatkoztatod, hogy önvédelemből hordasz eszközt, mert onnantól kezdve ez nem egy eszköz lesz, hanem átminősül fegyverré. Hollandia, ugye? Sajt, tulipán, papucs. Nos, itt is ugye a 3-as kombó az természetesen tilos, tehát rugóskések, rejtettkések, dobócsillag, pillangókések, ezeket nem lehet meg a kétélű kések hordani, de ezen kívül a vidéki érában aránylag szabadon mozoghatsz a késeiddel a derekadon, városban viszont nagyon-nagyon szerteágazó és nagyon-nagyon bonyolult jogrendszer van, úgyhogy mindenféleképpen érdemes tájékozódni. Nagy-Britannia, Anglia, ugye itt egy egységes jogszabályrendszer vonatkozik a skót, az ír és az angol törvények értelmében. Nos, itt elég szigorú a rendszer, ugyanis megfelelő indoklás nélkül maximum 76,2 mm pengehosszúságú, szigorúan csak összecsukható és nem rögzített pengét hordhatsz magadnál. Tehát a rögzíthető pengék nem engedettek, és ebből is csak a 7,62
10 mm-es pengéket engedi meg az angol törvény. De ilyenkor is még egyébként az angol rendőr, vagy ha úgy tetszik, a Bobby és a bíró jó indulatára vagy utalva, úgyhogy inkább Angliában nem érdemes szórakozni a késekkel. Anglia is azok az országok közé tartozik, ahol a késeléses bűncselekmények száma indokolatlanul magas volt. Az ott lévő jó nép úgy látszik, hogy ezt a fajta módszert választotta a dolgok elrendezésére, a problémák elrendezésére. Most jön a személyes kedvencem, Németország. A német logika kikezdhetetlen, és a németek logikájával nagyon egyet tudunk érteni. Viszont valamit tudni kell. Számomra az ő jogszabályuk eléggé bonyolult, kacifántos, és számomra értelmetlen is. Néhány évvel ezelőtt furcsa szabályozás lépett életbe a németeknél. Fix pengés késeknél mindent szabad egészen 12 cm-es penge hosszig. Összesugható kések esetében viszont elkezdődik a kavarás. Ugyanis egy kézzel nyitható bicska nem hordható, tilos, de akkor igen, ha nincsen reteszelő mechanizmus rajta. Szóljatok, ha elakadtok. Kétkezes bicska hordható, amit két kézzel tudsz csak nyitni, és ezen lehet reteszelő mechanizmus. Valaki mondja el nekem, hogy ezen dolgok értelmében egy ilyen kés, mert ez közel 12 centis, hogy nem annyira veszélyes, mint mondjuk egy ilyen kés. Egyébként Németországban és migrációval az egyetemben sajnos kiugróan megnőtt a késelés és bűncselekmények száma, ezért Németország drasztikus szigorításokra készül késes jogszabályok tekintetében. Például az első az, hogy a 12 cm-es fix pengehozt módosítani akarják 6 cm-re, és Németországban sorra nyílnak a no-knife zónák, ahova nem vihetsz be semmiféle késeket, és ha már itt tartunk, Hollandiában is van egy olyan törvényjavaslat, amelyek a fiatalkorúak késviselését és késhasználatát, vagy késvásárlását teljes egészében tiltaná, ezzel csökkentve a késes bűncselekmények számát. Olaszország. Olaszországot nem szeretjük, srácok. Olaszországban minden zsebkés tilos, még a kulcstartó zsebkés is, ott semmit nem hordasz magadnál, kész, vége. Ennyi, nagyon nem kell vesézni, ez van. No, Kínában a kések viselésére és birtoklására vonatkozó szabályozások szigorúak, különösen a 2008-as pekingi olimpiai játékok óta, és a veszélyes kések kategóriába tartozó eszközök vásárlásához a vásárlóknak regisztrálniuk kell, még hozzá állami regisztrációt, kormányregisztrációt kell végrehajtani. Tehát nem vásárolhatsz különösen veszélyes kést, csak ha előtt a kínai kormánynál regisztrálsz. Mik ezek a kések? Először is a vércsatornával ellátott pengék ebbe a kategóriába tartoznak. A zárható pengéjű zsebkések, tehát például ugye az előbb említett Lion Steel vagy a Cold Steel is ebbe a kategóriába esik bele. A 22 cm-nél hosszabb pengéjű fixkések szintén a különösen veszélyes kategóriába esnek bele, valamint a 15 cm-nél hosszabb pengéjű kések, ezt most felolvasom, ha a pengék hegyének szöge kisebb, mint 60 fok, nyilván a szúróképességet akarják ezzel egyébként visszavenni. Tehát Kína ebből a szempontból nagyon-nagyon szigorú. Japán. Japánban a kések viselését szigorú törvények korlátozzák, és a közbiztonság fenntartása érdekében ezeket nagyon szigorúan is veszik. Érdekes, hogy Japán mennyit változott a feudális Japán óta, amikor a szamurájok még kardokkal mászkáltak, itt most teljesen más a történet. Kések birtoklása. Rögzített pengéjű kések. A 15 cm-nél hosszabb pengéjű rögzített kések, például kardok birtoklásához prefektusi közbiztonsági bizottsági engedély beszerzése szükséges. Érthető, nem? Összecsukható kések. A 6 cm-nél hosszabb pengéjű összecsukható kések, beleértve az automatikus nyitású késeket is, szintén engedélykötelesek. Kések viselése nyilvános helyeken. A 8 cm-nél hosszabb pengéjű kések. Az ilyen kések nyilvános helyen történő viselése tilos, kivéve, ha az illetőnek jogos indoka van rá. Ez a jogos indok, ez egy érdekes dolog, erre majd a következő részben ki fogunk térni. Például szakmai tevékenység vagy egyéb indokolt ok. A 8 cm-nél rövidebb összecsukható kések, ezek a kések megengedettek, feltéve, hogy nem rendelkeznek pengebiztosító mechanizmussal, tehát az azt jelenti, hogy nincsen rajtuk zárszerkezet. Tehát Japán nagyon-nagyon durván és nagyon szigorúan nézi ezt, ugyanis aki a törvényeket megsérti, ez itt nem jogszabály, ez itt törvény Japánban, az 2 évig terjedő börtönbüntetéssel és 300 000 jenig terjedő pénzbírsággal van sújtva.
Szóval összességében véve ez a nagyvilág késes jogszabályainak összesítése, és nyilván nem tértem ki, tehát felületes volt a dolog, de ebből is láthatjuk, hogy a magyarországi jogszabályok mind érthetőségében, mind összeszedettségében, mind engedékenységében szerintem valahol a középmezsdjén mozognak. Mert vannak nagyon-nagyon szigorú országok, vannak viszont eléggé megengedő országok. Az érdekessége ennek az egész dolognak, hogy a minket körülvevő országok jelentős része jóval engedékenyebb, mint Magyarország. Vehetjük a cseheket, szlovákokat, lengyeleket, osztrákokat. Magyarország ebből a szempontból kicsit szigorúbb, viszont Magyarországon legalább nincs az, hogy Magyarországon ugye kormányrendelet van, tehát nincs az, hogy különböző városokban eltérő szabályozások vannak, tehát egységes szabályozás van. Ebből a szempontból mindenféleképpen pozitív, elég ezt az egyet érteni, no de ezt se értjük. És az is elég érdekes egyébként, srácok, hogyha már a kések birtoklásáról és egyéb hasonló dolgokról beszélgetünk, hogy azok az országok, azok az államok, azok a helyek, ahol szubkulturális központok vannak, ahol vallási sokszínűség van, ahol kulturális sokszínűség van, ahol idegenforgalmi csomópontok vannak, ott sokkal durvábbak a késekhez fűződő viszonyok, ahol viszont kicsit konzervatívabb, lelassultabb, egyszerűbb életről van szó, ott a késhordás is jóval engedékenyebb és jóval inkább eszközként, méghozzá mindennapos eszközként gondolkodunk ezekkel a késekkel. Nem sokára jelentkezünk a következő résszel, viszont ezen a héten ne legyen program sehova, mert kezdődik a fehova, és ami NN Nice, ami késekolók, ami MKK, az mind ott lesz kint, találkoztatok velem is, úgyhogy várunk titeket kint szeretettel. Sziasztok!